is a számra adsz, vagy Masszat. megcsípsz? Maszatos. Maszatos. Aranyos a Hilda, nézd meg, ad anyának puszi. Nézd meg, Maszatot is szeretem. White-it is nagyon szeretem. Hilda, ad puszit anyának. Ad puszit anyának. Fogd meg a kezem. Fogd meg. Fogd meg, édesapa. Jaj, de okos. De ne csípd meg. Csak fogd meg szépen. Adjál puszit. Na balhézzál egy kicsit. Roni veszi a videót. Balhézzál. Majd elmondom. És akkor mi lesz? És akkor... Mi meg itt vagyunk. Azért kéne itt hagyni egyedül. Videókamerát. Jaj, de hogy veszi magát. Láss téged, hogy mit csinál. Hello. Kulcs. Kulcs itt van, anya. Hello. Szia. Szia. Jaj. Ha? Hello, Bello. Hello, Bello. Fogd meg a kezem. Fogd meg a kezem. Szépen. Fogd meg. Gyere. Gyere, fogd meg a kezem. Gyere. Gyere. Menjél hintázni. Okos madár, menjél hintázni. Okos. Okos a Hilda? Brünnhilde, okos vagy? Menjél hintázni. Menjél hintázni. Meg kéne mutatni, hogy eszik. Adj egy szocit. Okos a madár? Tessék. Imádjál. Abból kiette a diót ma. Fél diót kell neki adni, és úgy el van vele egy fél óra hosszáig. Meg csörkoptatónak is jó. Jaj, de finomat eszik a Hilda. Jaj, de finom. Nagyon finom. Ma mosakodott, a szárnya végét összefog egyik lábával, a bal oldalt fogta a lábával, és úgy egyenként csinálta a tollal. És fogta a szárnyát. Hopp! Na jó. Mi van itt a Hildának? Gyere, adjál puszit, gyere, itt tegyél finomat, gyere. Gyere, egyél finomat, itt. Gyere, egyél finomat. Nem, most Hilda, kétezkedik, hát. gyere, Szereti a vakit, ugye? gyere. Hello. Gyere, egyél finomat itt, gyere.